Két kis kandúr. Folyón innen, hét hegyen túl, hancúrozik két kis kandúr. Círmi ugrál, Kormi nyargal, egyikük sem éppen angyal. Júlcsi néni udvarában érdegélnek nagy vidáman, és kalandra mindig készen, áthatolnak bokron, résen, nem fékezi őket korlát, befutják az udvar hosszát. Az olnépe alig ébred, mázalgatják a csiméket. Cími leskel, Kormi nyarvog, riasztja az apró barmot. Nincsen ebben sanda szándék, mi csak mozog, nekik játék. Akárcsak a kacsa csapat, mert totyogva lassan halad. Kormi nyarvin türelmetlen, 20 óra sebesebben. Felmérve a távolságot, gácsépapa visszahápog. A kicsiknek nincsen messze, sok a göröngy, a tó messze. Kukrikakas arra kószál, és a kacsaúsztatónál megpillantja Lajcsi csacsit. Szia, köszön, és rákacsint. Megkérnélek, Csacsi Lajcsi, a kertünkből menten hajts ki a két rossz csont Círmit, Kormit. Jó, int Lajcsi és felordít. A két macska úgy megretten, iszkolni kezd át a kerten, itt fut egyik, ott a másik, ákron-mokron átcikázik. Lárma támad, nagy hangzavar, nem tudni már ki kit zavar, bűvös körét merre futja, liba, kacsa, spereputja. Kukri, koma, kinek szurkol, de az biztos, hogy az útról a két virgonc eltűnt végleg. Így el véget, mesémbé, tényleg? Szó sincs róla. Egy fa alatt a két macska összeakadt. Szia, szól az egyik kandúr. Szevasz, másik em így mordul. Nézd a fámat, na hogy tetszik? Hát csak fa, mint akármelyik. Lenne szód, mert enyém a fa. Fityiszt, nem lesz tét soha. Mielőtt így túl a vita, feltűnik egy lompos kutya. A kandúrkák mind a ketten, hús, a fára nagy ijetten. Lombsátorban összebújva riadoznak újra s újra. Remeg egyik, remeg másik. Ki a fa? Most nem számít. Képzeletem újra szárnyal. Gondolja a kisárkány törpét? Nem, csak annyit, hogy mi történt Bodrival, a jó kutyánkkal. Tudod, milyen nagy baj, rettentő eset, ami a Bodrinkkal minap megesett? A pálkosztos balga mézet szimatolt, s a köcsögött nyelva túlmélyre hatolt, míg nem a fejére szorult a köcsög. Zúgott kakas, réce. Ragad üstököd. A köcsögnek fogja bolond kovakod, mézzel körülfogva. Most már nyalhatod. Vedd erősen fába azt a köcsögöt. Úgy lett, sok szilánkja szelte föcsögött. A mesémnek ezzel vége. Elcsitult az udvar népe. Nincs kárálás, sem lárma. Sok elpillette a szárnyasok. Bodrik küzd rossz álmaival, s ha köcsögöt lát, elinal, nehogy csalfa bal szerencse, búsa fejét rabul ejtse, s a kandúrkák futnak körbe galantvágytól felpörögve. Hol bolyongnak, miért szólnak, majd elmondom, talán holnap.